a videó könnyen lehet, hogy egy egész szabadnapot fog adni számodra, pluszban havonta. 2 olyan szemléletváltó gondolatot és módszert fogok számodra átadni, amelyet teljesen reálisan plusz 1 napot fogsz tudni felszabadítani a lekötött szabadidődből. Csomót hallom pároktól, hogy nincs egymásra idejük a munka mellett, nincs idő az intimitásra, aki pedig egyedül van, attól meg azt hallom, hogy nincs ideje ismerkedni. Egy biztos, borzasztó sok mindent próbálunk belezsúfolni az életünkbe, úgy, hogy ennyi minden nem fér bele, így meg kell tanulnunk időt felszabadítani. Mert az, ahogy manapság megtöltjük a mindennapjainkat különböző tevékenységekkel, az a pont, hogy a valódi életről kapcsolódunk le. Ugye ez egy párkapcsolati fókuszú önismereti csatorna, tehát ez egy kicsit off-topic téma, de azt éreztem, hogy ezek a gondolatok adhatnak új felismeréseket és közelebb hozhatnak önmagadhoz. Szóval csapjunk is bele. Először is van egy tévhitünk az idővel kapcsolatban, mégpedig az, hogy azt gondoljuk, hogy a napunk 24 órából áll. Minden egyes nap kell aludnod, táplálkoznod, tisztálkodnod, legalábbis brit kutatók szerint minden nap érdemes, és ami megmarad a napodból ezek után, az 12 óra mindössze. Ezt tudjuk értelmes, szórakoztató, feltöltő, hasznos tevékenységre fordítani, meg persze ezt is tudjuk elégetni mindenféle haszontalan hülyeséggel. Elkezdtem mérni, hogy mire mennyi időt fordítok, és 2 dologra jött ki olyan szám, amire tátva maradt a szám. Spontán versírás, új hobbi. Az első, és valószínűleg ezzel nem mondok semmi újat, az a scrollozás, vagyis a közösségi média felületek állandó görgetése. 268-szor hallottad már, hogy ez mennyire lerabolja az idődet, és mondjuk ezt a videót is itt találtad meg, szóval néha azért van értelme, de sokkal inkább ennek a mértékével, az ezzel töltött idővel van a bajunk, hogy nem tudunk erről lekattanni. A mobilod már tudja mérni, hogy melyik alkalmazással mennyi időt töltesz naponta. Nézd meg a saját statisztikádat, mert egészen hihetetlen, amikor erre számszerűleg ránézünk. De ezt szerintem mi tudatosan gondolkodó emberek mind tudjuk, te is, én is. Amire igazán szükségünk van, hogy lecsökkentsük a közösségi platformokon való állandó lógásnak a mértékét. Mit jelent ez számokban? Matekozzunk egy kicsit. Ha csak naponta 15 perccel kevesebbet pörgeted az alkalmazásokat, akkor az annyit jelent, hogy havonta összesen 30x15 perc, 450 percnyi lekötött szabadidődet szabadított fel. Ez konkrétan 7,5 óra havonta. Ha van 9 szabadnapod egy hónapban, akkor az egyik napnak a 12 órájából, ami ugye szabadon felhasználható, amikor nem alszol, nem táplálkozol, nem tisztálkodsz, abból a 12 órából ez 7,5 órát jelent. Tehát több, mint egy szabadnapodnak a fele. De már csak az a kérdés, hogy mi legyen a módszer, amivel ezt eléred. Van egy ingyenes alkalmazás, amit tökre ajánlok ehhez, az a neve, hogy Stay Free. Ez a logója, csak hogy nehogy valami hasonló nevű kamu appot tölts le. Itt be tudod állítani, hogy ha egy napon belül elérted a magadnak beállított limitet, időlimitet, akkor vagy figyelmeztessen, vagy pedig le is blokkolja az alkalmazást, amit használsz, és akkor csak holnap fogod tudni legközelebb használni. Elképesztően egyszerű használni ezt az alkalmazást, megnyitod, ezzel ne foglalkozz, ott jobb alul a usage limitet használd, nem tudom, hogy ugye nekem angolra van állítva a telefonom, de lehet, hogy ha magyarra van állítva a telefonod, akkor lefordítja ezeket a elnevezéseket, de nem úgy szerepel a lakatnál, hogy usage limit. Itt létrehozol plusz gombbal egy újat, app usage limit, beállítod fönt, hogy melyik alkalmazásra vonatkozzon, mondjuk legyen az Insta. Itt fura módon a cancel-lel kell tovább menni, done. Meg is jelenik fönt egy ilyen, hogy egy apps, hogyha azt megnyitod, akkor ott látod, hogy beállítottad sikeresen az Instát, vagy azt az alkalmazást, amit szeretnél. Itt be tudod állítani azt, hogy mennyi idő múlva szóljon, mondjuk állítsuk be ezt, tegyük föl. Legyünk jó fejek, 45 perc naponta, és itt ezzel a 2 gombbal tudod beállítani azt, hogy csak figyelmeztetést küldjön, vagy pedig csak figyelmeztessen, vagy pedig teljesen blokkolja az alkalmazást. Tehát most legyünk szigorúbbak, és blokkoljuk az alkalmazást. Elmented, és innentől kezdve ez a beállítás él, és az azt jelenti, hogy ha 45 percen keresztül használom az Instát, akkor utána ezt kioffolja, letiltja, és úgy tudom feloldani, hogy vagy megvárom a következő napot, vagy pedig visszajövök ebbe az alkalmazásba, és kiiktatom. Tehát, hogyha valamilyen elképesztően fantasztikusan fontos dologra van szükséged, amit meg szeretnél nézni az Instán, nem tudom, földön kívüliek szálltak le, és mindenki arról posztol, és te szeretnéd látni ezeket a képeket, akkor visszamész ebbe az alkalmazásba, és fel tudod oldani a blokkolást. És egyenként minden applikációra létre tudsz hozni egy ilyen beállítást, tehát külön-külön, úgyhogy ennyi igazából a használata. Szóval nem az a lényege ennek, hogy teljesen letiltson egy applikációnak a használatáról, vagy egy közösségi platform használatáról, hanem hogy egyrészt korlátozza a mértékét, másrészt pedig ezt a reflexzerű megnyitást, hogy oda kapunk a telefonunkhoz, és már nyitjuk meg a
Facebookot, Instát, YouTube-ot, stb. Ez erről leszoktasson minket egy kicsit. És nagyon sok mobilnak az operációs rendszerében már alapban benne van ez a fajta beállítási lehetőség, hogy tudod korlátozni azt, hogy mennyi ideig használhass egy applikációt, de bármelyik megoldás is választod, a lényeg az, hogy ha csak 15 percet fel tudsz szabadítani ebből naponta, akkor az 7,5 órát jelent neked minden hónapban. És hogyha itt el tudsz érni 30 percet, akkor az pedig 15 órányi lekötött szabadidőnek a felszabadítását jelenti számodra. A következő nagy időzabáló tevékenységünk, hogy irdatlan mennyiségű időt vesz igénybe az, hogy ellátjuk ezt a testet üzemanyaggal. És most nem konkrétan az étkezésre gondolok, hanem az élelmiszer beszerzésére. Két dologgal égetjük ilyenkor az időnket. Az egyik, hogy úgy vásárolunk élelmiszert, hogy állandóan kifelejtünk valamit, és ezt a valamit mindig egy újabb vásárlással pótolni kell. Mert általában mindenki úgy vásárol, hogy fejből próbálja összeérni, hogy mit kellene éppen venni, de mutatok egy sokkal jobb és egyszerűbb technikát, amelyet már évek óta használok. Az egész mindössze annyi, hogy csinálsz egy jelölhető checklistát, ahova mindent felírsz, amit az elmúlt fél évben vásároltál, legalábbis ami eszedbe jut, és hogyha valami még később beugrik hozzá, azt pedig egész egyszerűen hozzáírod. És amikor elfogy valami, vagy látod, hogy mostanában el fog fogyni, egész egyszerűen csak leveszed róla a pipát, vagy a jelölést. Ugye a jelölt állapot azt mutatja, hogy van már otthon, vagy nem szeretnél venni belőle, a nem jelölt állapot pedig azt jelenti, hogy venned kell legközelebb. Tehát ha azt látom, hogy már csak egy szál banán van otthon, akkor fogom, előveszem a telómat, kiveszem a pipát a banántól, és tudom, hogy legközelebb azt meg kell vennem, és amikor összeállítom a bevásárló listát, vagy akár ezzel megyek már vásárolni, akkor egész egyszerűen, hogy végigmegyek a boltban, úgy pipálgatom ki azt, amit beteszek a kosárba, és már mindig csak az marad itt pipálatlanul, amit meg kell még vennem. És ugye bevásárlás előtt egyáltalán nem kell gondolkodjak azon, hogy mit is kellene vajon venni, maximum végig kell pörgessem ezt a listát, hát amíg valami eszembe jut a pipált részekből, amit szívesen vennék most otthonra, vagy valami, amiből szeretnék pluszt venni. És ezt a listát nyugodtan bonts blokkokra is akár, ennek csak annyi a lényeg, hogy ne legyen egy ilyen kilométeres hosszúságú a lista, hanem valamilyen szempont szerint bonts blokkokra, lehet kategóriánként, hogy zöldségek, konzervek, tejtermékek, stb. De én például úgy csináltam, hogy abba a boltba, ahol jártam vásárolni, ez a szupermarket, ahol jártam vásárolni, ott soronként csináltam meg a listát, tehát egy sor a boltban, az egy blokk volt, és így tulajdonképpen úgy abban a sorban mentem végig a soron, ahogy szerepeltek a listámban a megvásárolandó cuccok. Ha így csinálod, nem fogsz semmit elfelejteni, és a lehető legrövidebb idő alatt fogsz végezni bevásárlással. Na, ami viszont ennél is nagyobb időt felemésztő tevékenység, az maga a bevásárlás, és ezt is kiszámoltam, és lementem hitbe attól, ami kijött. Kb. Fél évvel ezelőtt, egy hónapon keresztül mértem, hogy mennyi időt töltök ezzel. Ha megkérdeztél volna előtte, azt mondtam volna, hogy nagyjából egy 20 percet töltök ezzel, kb. Ennyi időre van szükségem, hogy bevásároljak magamnak. Bemegyek a boltba, itt a listám, végigpörgetem az egészet, és kész, végeztem. Na igen, csak hogy a bevásárlásra lekötött szabadidő, az nem a szupermarketben kezdődik, hanem onnantól kezdve, hogy otthon elkezded összepakolni magadhoz veszed a pénztárcádat, a kulcsodat, a bevásárlótáskát, felöltözöl, lemész a kocsihoz, hogyha kocsival mész, eljutsz még a szupermarkethez, ott még kocsit szerzel, bemész, és ott onnantól kezdve kezdődik a 20 perc, ami egyébként a méréseim alapján inkább 25 perc volt. És ezt az elkészülőktől a bejutásig tartó időszakot, azt ugye kétszer kell számolni, mert visszafele ugyanez megtörténik. Visszaviszem a kocsit, kiparkolok a kocsival, hazajutok, leparkolok, feljövök, levetkőzök, kipakolom a zsebemből a cuccokat, és még egy dolgot nem számoltam bele a 20 percbe, amire ugye kiderült, hogy 25, az pedig az, hogy azért ott is eltöltök valamennyi időt, ahol fizetek. Ha pénztárnál kell vágni, akkor azért, ha pedig az önkiszolgáló kasszát használom, akkor pedig azért, mert saját magamnak csinálom. Összességében az jött ki, hogy 70 percet töltök átlagosan azzal, hogy bevásárolok. Onnantól kezdve, hogy megmozdulok otthon, hogy elinduljak, egészen addig, hogy hazaértem a megpakolt táskával. 6-szor voltam bevásárolni az alatt az egy hónap alatt, tehát összesen 420 percet, vagyis 7 órát töltöttem azzal egy hónapban, hogy élelmiszert szerzek be magamnak. A napi 12 órás szabadidőnkből az is jelentős. És korábban mindig eseti jelleggel rendeltem online, de ezek után most már 95%-ban csak online rendelek, mert ezzel havonta 7 órát szabadítok fel a szabadidőmből, azt a 7 órát, amit eddig bevásárlással töltöttem. És kipróbáltam már több online élelmiszerházhoz szállító céget is, és egynél tettem le a voksom, tőlük már 2 éve rendelek. Nagyon jó minőségűek a termékeik, vannak prémium, drágább termékeik, és vannak saját márkás, de nagyon jó minőségű és alacsony áru termékeik is, és gondolkodtam, hogy egyáltalán nem említsem őket névvel, de úgy voltam vele, hogy végül is miért ne. Ők egyébként a kifli.hu. Egyetlen egyszer nem volt olyan élményem, hogy ne lettek volna szuper illedelmesek, vagy ne lett volna pontos a futár, vagy ha egy nagyon picit késtek esetleg, akkor azt mindig időben jelezték,
sőt, akkor is mindig jeleznek, hogyha előbb tudnak jönni valamivel, mondjuk egy 20-30 perccel, küldenek egy üzenetet, és megkérdezik, hogy oké-e, hogyha hamarabb érkeznek, de nem válaszolok vissza, akkor pontosan érkeznek. Szóval nekem ez a precizitás és ez az illedelmesség az olyan jó kombó, hogy életettem mellettük a vokson. Elviszi a futár ilyenkor ezeket az 50 forintos visszaváltató palackokat is, és aztán ilyenkor jóvá az egyenlegben az applikációban. Ráadásul ilyen cserélhető vászontáskában is kérheted ugye a kiszállítás, és akkor ugye nem termesz vele hulladékot, illetve néha újrahasznosítható papírtáskákban hozzák ki. Így néz ki az applikációjuk, tök egyszerűen használható. Szóval én imádok tőlük rendelni, és megmondom őszintén, úgy voltam vele, hogy ha már névvel szerepelnek a videóban, akkor megkérdezem őket, hogy valahogy hozzájárulnának-e ennek a videónak az elkészítéséhez. És végül egy olyan kuponban maradtunk, amit te fogsz tudni használni, akár már meglévő vásárlójuk vagy akár egy új vásárlójuk vagy, mind a két esetben fogod tudni használni. Ezek 2500 forint kedvezményt kapsz a következő vásárlásodból. Egyetlen egy feltétele van, hogy 12 000 forintot el kell érje a vásárlási értéked. És még egy dolog, amit fontos, hogy tudj, én egyetlen egy forintot nem kapok azután, hogy te regisztrálsz vagy használod ezt a kuponkódot, ez kizárólag a te kedvezményed, és ezt mindenféle jogi, erkölcsi, meg büntetőjogi felelősségemben vállalom. És nem lesznek ezen kívül kuponkódos videóim, ez egy egyszeri alkalom volt, 2 éve rendelek a Kiflitől, tökre imádom a szolgáltatásukat, a precizitásukat, a kedvességüket, ennyi. Ez kicsit off-topic videó volt, nem tudom, lesz-e még ilyen a jövőben, hogyha szeretnéd, hogy legyenek még ilyen hasznos tippek a párkapcsolati önismeret mellett, akkor írd meg kommentben. Ha tetszett, akkor pedig dobj egy lájkot. Tali a következő videóban, na szia!